Nikike 15 éves volt, amikor azt kérte anyukájától, hogy a német tanulás mellett japánul is megtanulhasson. Nikike szülei nem beszéltek semmilyen nyelven, amikor kiköltöztek Svájcba. Most már ők is beszélnek németül is, ha jól tudom, angolul is. De a lényeg, hogy 2 olyan gyermekük van, akik közül az egyik 5 nyelven, a másik pedig 4 nyelven beszél. A nyelvek világot nyitottak, és nem csak a gyerekeknek, hanem az egész családnak. Most már az egyik őjük franciát, a másik kislány japánt, és a 2 szülő is nyelveket tanul. 3-4 féle nyelv, és mindenki különböző tanárral tanul, hiszen mindegyik őjüknek más a személyisége, a 2 gyereknek is, és a felnőtteknek is. Tehát nem ugyanazt a tanárt osztottuk le hozzájuk, pedig van olyan tanárunk, aki 5 nyelvet tanít egyszerre, és akár le is tudná fedni az egész családot. De ha nem jó a csatlakozás, nem jó a kapcsolódás, akkor nem fog menni a nyelvtanulás. Tanuljon a te családod is akár 50 nyelven, mindegyikőtök köz megtaláljuk azt a tanárt, akivel neked, anyukádnak, apukádnak, tesódnak kell valamilyen nyelvet megtanulnia. Magyarország többnyelven beszél.hu